Idén már a 7. alkalommal szervezte meg a marosvásárhelyi Petri húsfeldolgozó cég a hagyományosnak számító kolbásztöltő fesztivált a Kelementelki egykori Siménkúria udvarán. Az épület egyébként arról nevezetes, hogy 1849-ben, amikor a cári seregek a magyar szabadságharc leverésére betörtek Erdélybe, Bem tábornok és Petőfi Sándor, a forradalmi hadsereg vezetői július 30-án útban Szitás keresztúr, vagy mai nevén Székely keresztúr felé itt ebédeltek, illetve erdélyi barangolásai során Jókai Mór is megfordult az udvarházban. Kolbászoltunk egy alaposat a hidegben Kelementelkén, erről láthatnak a következőkben egy összeállítást. A disznóvágás egykor falun közösségi élménynek számított, hiszen a család, a barátok, a szomszédok összegyűltek és segítettek a jószág feldolgozásában, tartósításában. A megváltozott körülmények között ezt igyekeztek feleleveníteni a Kolbásztöltő Fesztivál szervezői és résztvevői. A jó munkához pedig talpalávalót is biztosítottak, hogy a darálás, töltés, sütés jobban menjen. Kisükülő borlovagrend vagyunk, ami Kelementelkére van bejegyezve, kolbász fesztivál van, úgyhogy az első készítés kolbász, úgyhogy már nálunk már sül is a kolbász, és melléje még egy kóstolóként fasítot is készítettünk, mert sokkal könnyebb és hamarabb, és mindenkinek tudunk adni, hogy tudja megkóstolni. És mi a hagyományőrző kolbászt szeressük, az igazi erdélyi kolbászt, amiben só, bors és fokhagyma van. A borlovak kollégák is elhozták a boraikat, és igazából azt is kitettük, hogy lássák, hogy milyen bort tudunk készíteni, mert készülünk a március 1-i borversenyre, ami már a 28. borverseny. A versenyt már az első alkalommal, nem titkolt szándékkal úgy hirdették meg, hogy felidézzék a hentesáru feldolgozó hagyományokat, felelevenítsék a mesterségbeli tudást és közösségi élményt nyújtsanak azáltal, hogy nem csak szakmabeliek kapcsolódnak be a megmérettetésbe. Akik ott voltak idén is, azon igyekeztek, hogy a legízletesebb házi kolbászt készítsék el. Máltai Szeretetszolgálat és egy vegyes csapattal érkeztünk az országos Máltai Szeretetszolgálattól, Marosvásárhelytől, Sepsiszentgyörgyről. 10 vagyunk, egy 10 fő csapat, egy stabil fővel érkeztünk. 4 fajta kolbászt készítünk, alapvetően arra törekedtünk, hogy legyen meg a hagyományos székelykolbász, és ezt egy picit megspékeltük egy kicsit magyarosan, tettünk bele paprikát, és ez mellett van egy titkos receptünk, egy krumplis kolbász, és sikerült útközben egy pici vadat állítani, úgyhogy vadkolbászt is készítünk. Külön van egy teljesen vadhúsból készült kolbász, disznóhús nélkül, van benne szarvashús, illetve van benne vaddisznóhús. Volt egy jótékossági eseményünk a Petrivel, és azóta, mikor hívnak, mi itt vagyunk minden alkalommal, úgyhogy ezután is jövünk, csak hívjanak. Csapat vagyunk, és Marosvásárhelyről érkeztünk, egy IT cégnek vagyunk a tagjai, a CodeSpring csapatot képviseljük.
és legnagyobb rész programozók vagyunk, a lányok pedig a HR csapatot képviselik, úgyhogy be akarjuk bizonyítani, hogy a programozók nem csak a gép előtt állják meg a helyüket, hanem a Kolbásztöltő Fesztiválon is. 2 receptet készítünk, az első megpróbáljuk a hagyományos Petri receptet elkészíteni, ami láttuk, hogy beválik, és a másik pedig kicsit saját pikánsabb, paprikás megközelítése ugyanannak a receptnek. Az első alkalom, hallottuk róla, és láttuk, hogy egy nagyon jó lehetőség arra, hogy csapatépítő tevékenységként részt vegyünk, és azt mondtuk, hogy vágjunk bele. Vagánycsapat vagyunk, úgyhogy miért ne? Összesen 10-en vagyunk, de ezen kívül a csapatnak például párok is van, hogy kilátogatnak. Itt például van, aki feleségével, gyerekével kilátogatott, úgyhogy változik, de 10 szerintem az állandó létszám. Vagyunk a Rotary Klub Téka, mint a háttérben is látható. Marosvásárhelyről jöttünk, mi vagyunk az egyetlen úgynevezett magyar klub a városban. Az idén veszünk először részt a kolbásztöltő versenyen, de remélem, hogy nem utoljára. Azt is nagyon remélem, hogy valamilyen díjat is viszünk, hiszen a csapat nagyon lelkesen dolgozik. 7-en, sőt most már 8-an vagyunk, nem mint a gonoszok és nem mint a mesében. És a legjobb tudásunkat, legjobb szándékunkat és a legjobb kedvünket hoztuk el. A Rotary konyakos téka kolbászt. Hát amint a neve is mutatja, van konyak is benne, azon kívül a szokásos, klasszikus sóbors, paprikán kívül egy kis őrölt kömény is került bele, és 2 változatot készítünk, az egyik pikáns, enyhén pikáns, a másik pedig nem pikáns. Még egy kicsit téli táj is került ma reggelre, meg voltunk ijedve, hogy jó, hideg lesz, meg barátságtalan, egyáltalán nem, úgyhogy nem hiányoljuk a napsütést. Végül is február van, és ilyenkor ez a kicsi havacska is nagyon sokat számít. Az idei fesztivál különlegessége volt, hogy a versenyprogramon kívül igen különleges, narancsal, sajttal és jalapeno paprikával ízesített kolbászt készített és sütött Bíró László, a Petri Bistró étterem hús- és grillmestere, a Petri cég mészárosa, aki azt is elárulta, hogy egy éve készül a mészáros és hentesmesterek párizsi világbajnokságára, ugyanis hosszas előválogatás után került abba az elit mészáros csapatba, amely Romániát képviseli majd az igen számottevő szakmai megmérettetésen, ahol országunk most vesz részt először e rangos rendezvényen. Első év, amikor Románia is benevezett és képviselteti magát egy ilyen nagy megmérettetésű világbajnokságon. Ugye számomra nagy öröm ez, hogy bekerültem Románia csapatába. A csapat 6 tagból áll össze, ami bukarestiek, galaciak, jassiak, kolozsváriak. Ennek az elitmészáros csapatnak a moldován hentes üzem a kezdeményezője, úgymond moldován alapítvány, aki összeszedte a csapatot, és ugye erre a nagyméretű megmérettetésre benevezett. Attól elit, hogy az egész országból ugye 4 nagyvárosból
ilyen versenyvizsgaszerű megmérettetés volt, és kiválasztották, akiket ők képzeltek legjobbnak az országból. Ezen a rendezvényen azokat a kolbászokat készítjük, amellyel majd a világbajnokságon fogunk megmérettetni. A felkészülés már egy éve folyik, havonta ezeket a kolbászokat mi elkészítjük már egy éve, és ugye ezzel fogunk versenyezni a világbajnokságon, hiszen a világbajnokságon fogunk kapni egy félmarhát, egy disznót, egy juhot és 6 csirkét. Mindezt a csapat 3,5 óra alatt ugye ki kell csontolja, és félkész árut kell készítsen belőle. A hús, ami megmarad, ugye, mert nem minden színhús és nem minden első osztályú alapanyag, abból kolbászt készítünk. Ez ugye, ha nem dolgozzuk fel a húst, az asztal alatt marad úgymond a hús, akkor ez lepontozással jár. Na ezért most mi ebből a darált húsból kolbászt fogunk készíteni ott, ugye, hogy ne legyen lepontozás. 3 féle kolbászt találtunk ki. Ugye az egyik egy vörösboros kolbász lesz, hagyományos fűszerezéssel plusz vörösbor, egy cabernet teszünk bele. A következő kolbász az egy házi jalapeno, savanyított jalapeno cheddar sajttal, és a harmadik az egy köménymagos, piros paprikás, narancsos lesz. Narancsé és narancsleve van benne. Ezzel a 3 kolbásszal fogunk bemutatkozni a világbajnokságon. Nekünk ez még első alkalom, reméljük, hogy jól fog sikerülni, még úgymond úttörők is vagyunk ebben az eseményben. Több mint 15 éve ez a világbajnokság, a mészárosok világbajnokságra megrendezésre kerül, nekünk most van az első éve. A mezőny 18 ország fogja képviseltetni magát Párizsban, ami március 30 és 31-én fog megtörténni. Magabiztosság az van, mivel már egy éve készülünk, de még ott van az alagútnak a nem látott fele, úgymond, hogy első év, hogy részt veszünk egy ilyen nagy megmérettetésű világbajnokságon. Nekünk nagy öröm számomra, ugye ez a szakmám bekoronázása, az, hogy ugye egyáltalán beválasztottak Románia csapatába. Nagy a fellángolás, nagy az öröm, és nagy az izgalom. A sajtót a Székely Konyha és Kert csapata képviselte. Kollégáim a Hargita Népe lapkiadó munkatársaival, Orbán Ferenc a Mi Szakácsunk irányításával készült elkápráztatni a jelenlévőket. Csináltunk 2 féle kolbászt, 2 féle fűszerezéssel, de alapvetően grill kolbászt. Tehát, hogy az volt benne a lényeg, hogy a hozzávalót, mármint a húst 2 részre osztottuk, és az egyikből csináltunk egy ilyen krémes, pasztás állagú úgynevezett prádot, és a másik részét azt pedig ilyen darabosra daráltuk. És akkor az első részét, a prádot azt nagyon sokáig gyúrtuk, azért, hogy legyen jó krémes és tartsa bent a jó szaftot, és akkor most készülünk, hogy meggőzöljük, és utána megy a grillre. Hogy elég vastagok lettek a kolbászok, és akkor így hamarabb fog menni. Köszönöm. Legalább 8-an vagyunk, most hogyha beleszámoljuk a kollégákat, akik filmeznek is, de ők az étellel nem dolgoztak, mi nem dolgoztak. Tehát igen, vagyunk a 8-an, jól telik annak ellenére, hogy elég borongós és szomorkás az idő, meg elég hideg van.
igen szigorú és alapos kóstolgatás után a rangos zsűri úgy döntött, hogy az Úr 2025. esztendejében a 7. Kolbásztöltő Fesztiválon a következő rangsor szerint ismeri el a csapatok munkáját. Az első helyet a Bioél, a másodikat a Töltődik, a harmadikat pedig a Máltás Kukták csapata nyerte el. A Petri és az elitmészárosok külön díját kapta a Kisküküllő borlovagrend. Persze a zsűri döntését lehet kommentálni, de már nem érdemes. Reklamációt nem fogadnak el, és a kolbász is mind elfogyott. Aki pedig jobbat tud készíteni, azt várják jövőre is. Ennyi fért a Székely Konyha és Kert mai külön kiadásába. Én Günther Otto vagyok, várom önöket legközelebb 2 hét múlva. Addig is lapozzák fel bátran a Székely Konyha és Kert legfrissebb számát, és ne feledjék, ha feliratkoznak a YouTube csatornánkra, soha nem maradnak le a legfrissebb tartalmakról. Találkozzunk legközelebb 2 hét múlva.